Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus! Mindörökké, amen. Csíkszentmihalyi önkormányzata nevében tisztelettel és szeretettel köszöntöm mindannyiukat. Isten hozta mi nálunk határunkon innen és túlkedves vendégeinket, valamint községünk lakóit. Külön köszöntöm szeretettel én is a község polgármesterét, Mesterházy Józsefeté küldöttségét. Szintén köszöntöm Borbóly Csaba, Hargita megye tanácsának elnökét és Fodor Zoltán megyei képviselőt. Isten hozta nálunk. Itt Csíkhajnádon én és a testvértelepülésünk tiszteletére, ezzel is erősítve a testvéri köteléket, én és a teret avatunk. Következően az én és a tábla leleplezése. Megkérem a polgármester urakat. Most pedig nyilvánosul megadja és megszerintegel táblát. Kedves testvéreim! Mózes juhait legeltetve a színpusztában, profán helyen tapasztalta meg Isten jelenlétét. Oda megyek, megnézem, miért nem ég ez a csipkebokor, mondta, amikor látta az égő csipkebokrot a pusztában. És amint közeledett, Isten szólította meg, hogy Mózes, Mózes, ne közelíts a hely, amelyen állsz, szent hely. És attól kezdve, ettől a vallási tapasztalattól kezdve ez a hely szent helyé vált. Isten jelenlétét tapasztalták meg. Ez egy profán hely, de ez is emlékeztessen ez az áldás valamennyi őtöket. Miképpen egy kereszt is, hol van ez a mi érzéke? Miképpen a kereszt is emlékeztet minket az üdvözítőre, az Isten fiára, a Szentre, ez a tér is emlékeztessen benneteket az Istennek a jelenlétére. És ugyanezt kívánom az Ennese község lakóinak,
Polgármester úr, ha lehet, akkor ezt közvetítse, hogy ott is úgy tudom, hogy avatnak Szent Mihály teret. Igen, vagy hát ez a gondolat kössön össze minket, emlékezzenek ők is az Istenre, akiben egyek, testvérek vagyunk. Ez az egyik alapja a közösségünknek, a mi testvéri kapcsolatunknak. Isten áldását kérjük hát erre a helyre, mindazokra, akik itt megfordulnak, akik most itt vannak, a jövőben is itt járnak el, és a Szent Mihály téren megfordulókra, az Enese község lakóira is. A mi segítségünk az Úr nevében van, ki az eget és a földet teremtette. Az Úr legyen veletek! Add, hogy akik akaratod szerint élnek, itt megfordulnak, szent nevedet segítségül hívva, tőled testi-lelki erőt, áldást nyerjenek Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is adjunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Üdvözl légy, Mária! Kegyelemmel teljes, az Úr van tele, az asszonyok között, és áldott a emlékednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk órájában. Magyarok nagyasszonya, könyörög érettünk. És imádkozzunk az aradi vértanúkért is, akiknek életébe került az áldozathozatal szabadságunkért, nemzetünkért. Mi Atyánk, aki a Mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Adj, Uram, örök boldogságot neki, és az örök világosság fényeskedjék neki. Nyugodjanak békességben, emlékük legyen áldott. Az Úr Jézus Szent nevében, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Most pedig felkérem községünk polgármesterét, Izsák Székely Lórántot, tartsa meg ünnepi beszédét. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Csíkszentmihály község képviselete 1998-ban, amikor testvértelepülési szerződést kötött a magyarországi Enese községgel, sok mindenre gondolt, de erre biztos nem, hogy a kölcsönösség jegyében mindkét településről egy utcát, egy teret fogunk elnevezni. Enesén az idén augusztusban felavattuk a Csíkszentmihály utcát. Most itt avatjuk az Enese teret. A közel 3 évtizedes kapcsolat alatt sok minden történt a két település között. De az a történelmi esemény kiemelkedik a Kárpát-medencében egyedisége miatt. Ezt az ünnepélyes téravatót azért tartjuk október 6-án, mert itt állt egykori vitéz Orbán Mihály vértanú háza, és most a Huszár-szobornál a 48-as aradi vértanúkról is megemlékezhetünk. Az aradi vértanúk mártírként írták be magukat a történelemben. Mi pedig az összetartozás gesztusával hagyunk jelet magunk után. Jó érzés tapasztalni, hogy akár 1000 kilométerre is vannak testvéreink, akik részt vesznek ünnepeinken.
Köszönet érte. Köszönet díszpolgárunknak, Vitéz Orbán Imrének, akinek ma van a születésnapja. Isten értesse, egy tapsot kérek neki. Hogy aktívan hozzájárult a tér kialakításához, ő faragta a huszárszobrot. Meg kell említsem a Hargita megye tanácsát is, akik társfinanszírozták a tűzoltó szertár építését, amely a térnek szintén egyik alkotó eleme. Nekem körülbelül még 2 heten van hátra, mint polgármester. Megköszönöm azoknak, akik támogattak és mellettem álltak, valamint hálát adok a Jóistennek, hogy sikerült a 2 mandátum alatt becsületesen szolgálni a közösséget, és 2 48-ra emlékeztető helyet létrehozni a községbe. Itt és Szentmihályon, a Rákos-Szentmihály téren, aki szintén testvértelepülés nekünk, a Budapesti Tartói Kerület, róla is elneveztünk egy teret, ahol Lachner György aradi vértanúnak állítottunk kopjafát. Én nagyon örvendek, hogy immár az ajnádiaknak is lesz lehetőségük ezúttal, hogy használják a teret 48-as megemlékezésekre, és nem a második világháborúnál kell emlékezzenek március 15-re és október 6-ra. Tisztelet a hősöknek, éljen a testvériség, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Köszönöm, hogy meghallgattak. Mesterházi József, Enese község polgármestere szól önökhöz. Polgármester úrnak. Köszönöm szépen. Kedves csíkszentmihályiak, nagy szeretettel üdvözlöm önöket, és üdvözlöm azokat a bősieket és eneseieket is, akik ma, most ezen a szép ünnepen, lélekben velünk vannak. 31 évvel ezelőtt, szinte napra pontosan érkezett meg egy busznyi enesei küldöttség, hogy tovább vigye azt a kapcsolatfelvételi kezdeményezést, amit az akkori alpolgármester Szőgyőr Domokos enesére érkezése jelentett, és eleget téve a meghívásnak megérkeztünk Székelyföldre, Csíkszentmihályra, körülbelül 27 órai utazás után. Óriási szeretettel fogadtak bennünket, és egyből tudtuk, éreztük, egy a szív, egy a gondolat. Ez azóta is így van. A mi kapcsolatunk nem testvérközségi kapcsolat. Sokkal több van már. Nem megbántva egy svéd és egy dán testvértelepülési kapcsolatot, de a miénk más jelent. Más jelent történelmünk okán, barátságunk okán, kultúránk közös alapja okán. Csodálatos dolog ez. Azt gondolom, hogy ide nyugodtan idézhetem az ismerős arcoknak azon gondolatát, hogy történjen bármi, míg élünk és meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Ezért több a mi kapcsolatunk. Múltban azért egy-két fontos pontot szeretnék kiemelni. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy az elmúlt 3 évtized alatt körülbelül 300-400 enesei járt Székelyföldön, Csíkszentmihályon, ahol tiszta szívvel fogadták őket, amit ezúton is köszönök. És mi is igyekeztünk viszonozni ezt Enesén, azon csíkszentmihályiak, akik eljöttek hozzánk, azok részére, akik eljöttek hozzánk. Fontos volt 1996, amikor Bős és Enese küldöttsége egy-egy busszal itt járt. Óriási élmény volt. Akik akkor ott voltak a kultúrházban, azok tudják, nem kell nekik elmondani. Akik nem voltak ott, azoknak el lehet mesélni, de természetesen azt az érzést nem tudják átélni.
Fontos pont 2002 a testvérközségi oklevél aláírása, ami tulajdonképpen egy elképes gesztus volt az akkor már egy évtizede működő testvérközségi kapcsolat szentesítésére, de mégiscsak fontos momentum. És ha erre térek, akkor azt lehet mondani, hogy ez az év, 2024, mérföldkő Bősváros történetében, Enese történetében és Csíkszentmihály történetében is. Hiszen azok a tündéri szálak, amik pár száz éve összekötnek bennünket, még inkább acélosabbá váltak, és még inkább összekötnek bennünket. Öröm ma itt lenni Csíkszentmihályon. Köszönjük a fogadtatást. Természetesen fontos a múlt, fontos a jelen, de arcunkat és tekintetünket mégis a jövő fele kell fordítanunk. Hiszen azt az örökséget, ami az elmúlt 3 évtizedben megteremtődött, létrehoztuk, azt folytatni kell. És én nagyon reménykedem abban, hogy a kapcsolatunk folytatódni fog. Persze a remény önmagába kevés. Tenni kell érte. Tenni kell Csíkszentmihályon, Bősön és Enesén is. Én hiszek a csíkszentmihályi és enesei fiatalokban. Hiszek a magyarság megmaradásában és gyarapodásában. Hiszek Enese, Bős és Csíkszentmihály örök és megbonthatatlan barátságában. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, és ahogy szoktam volt befejezni ilyen beszédeimet, ehhez most is tartom magam, alapul véve az unitáriusok alapvetését, üzenjük minden magyarnak: egy az Isten, egy a nemzet. Köszönöm. Orboly Csaba, Hargita megye tanácsának elnöke ünnepi gondolatai következnek. Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus! Ma október 6-án a bátorság, a kiállás, az összetartozás jut eszünkben, és tudjuk azt, hogy ennek a nemzetnek, a magyarságnak a történelem folyamán nagyon sok olyan pillanata volt, ahol a kiállással, az összefogással, az egymásra való számítással lehetett előbbre haladni. Van miből merítkeznünk, van miből az utánunk jövő generációk is feltöltekezzenek, és az Aradi 13 vértanúnak a sorsa, az emléke azt kell mutassa előttünk, hogy bármilyen nehéz helyzetben is vagyunk, de ki kell tudjunk állni, meg kell tudjunk maradni, és kell harcolni, ne adjuk fel. Sose adjuk fel, mert lehet, hogy egy-egy igazságtalan pillanat mentén pillanatnyilag hátrányt szenvedünk, de hosszú távon a történelem és az igazság az mellénk fog szegődni. Ebből tudunk feltöltekezni, amikor nehézségeket élünk meg a napjainkban, amikor itt ebben az országban a különböző törvények, a különböző politikai akciók hátrányba akarnak minket szorítani. Mi össze kell tartsunk. És az összetartásnak egész Kárpát-medencében egyik legfontosabb és talán legfontosabb ereje, hálója a magyarság. És az, hogy itt a Enese községgel és a Csíkszentmihály község ilyen szoros, és ahogy hallhattuk a polgármesterektől, jó együttműködésben tudott dolgozni és dolgozik, illetve reménykedik a jövőben is, az táptalajt ad arra, hogy a jövőt tudjuk tervezni bátran, kihúzott mellel, és úgy, hogy tudjunk a nehézségeken túllépni. Sosem lesz nagyon könnyű nekünk itten
de meg tudjuk könnyíteni azt, hogy át tudjuk lépni az akadályokat. És az, hogy van ez a tér, amely örökké arra emlékeztet mindenkit az elkövetkező sok-sok 100 évben, hogy két településnek van egy nagyon szoros együttműködése, az sokszor a nehézségben ismerjük meg a jó barátnak a szükségességét, az milyen sokat fog jelenteni. Úgyhogy azt kívánom önöknek, hogy ezen a téren sok olyan esemény, program kerüljön megszervezésre, amely a fiataljainkat, az utánunk jövő nemzedékeket megerősíti hitben, megerősíti nemzettudatban, megerősíti ennek a községnek, Székelyföldnek a szeretetében. Köszönöm megtisztelő figyelmet! És most visszaadom a szót polgármester úrnak. Olyan könnyű megszabadulni a mikrofontól, de így beszéltük meg forgatókönyv szerint, hogy nehéz valaki saját magát dicsérje vagy felkérje. De közben eszembe jutott, hogy köszönjem meg a fuvolzenekarnak, a Csíkszeredai fuvolzenekarnak Bot Béla vezetésével, hogy megtiszteltek és eljöttek, hogy ilyen szépen muzsikáltak, vagy nem tudom, muzsikál zenéltek. Másodszorban pedig meg szeretném köszönni, akik segítettek, és Dobos László alpolgármesternek, aki a 2 hét múlva lesz a polgármester. Gondolkoztam, hogy egy mondatba, ha be tudnám, egy mondattal kéne megköszönjem, mit mondanék neki, és én azt mondanám, hogy amennyit ő segített nekem, annyit segítsenek neki, és akkor körülbelül itt fogunk állni, úgyhogy az alpolgármester és a csapata ennyit segítsen neki. Köszönöm, hogy a tűzoltóknak is, hogy aktívan segítettek, és akkor a forgatókönyv miatt most, hogy elárulom, hát a jegyzőben, mikor ide kerültem, felfedeztünk, hogy egy versmondó tehetség, hát mivel ő kooperált, hát nem mondhatta, hogy én mondom a szózatot, ezért a jegyző urat, neki is megköszönöm a 8 éves munkáját, hogy a jegyző sokat segíti a községet jogilag, meg mindenféle szempontból, tehát akkor felkérlek, hogy a szózatot szavald el. Vörösmarty Mihály, szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar! Bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol s eltakar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy várjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezredév csatolt. Itt küzdenek honért a hős Árpádnak hadai, itt törtek össze Rabigát Hunyadnak karjai. Szabadság, ittán hordozák véres zászlóidot, és elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyiba a szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazám. S népek hazája nagyvilág, hozzád bátran kiáll, egy ezredévi szenvedés, kér élted, vagy halál. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átok súly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez 100 000 kajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül. És az embermillióinak
szemében gyászkönyv ül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar! Ez éltetőd, s ha elbukál, hontjával ezt tokol. A nagyvilágon kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy várjen sors keze. Itt élned, halnod kell. És most elénekeljük együtt közösen a zenekar vezényletével a székely himnuszt. Most pedig a Aradi vértanúkra emlékezvén kocoruzás következik. Kocorút helyezel a helyi önkormányzat a Hargita megye tanácsával közösen.
község önkormányzata. Ezzel avató ünnepségünk és megemlékező ünnepségünk végéhez értünk. Mindenkinek köszönjük a részvételt, köszönjük a fáradtságot, kívánunk egy kellemes vasárnap délután. Dicsértessék a Jézus Krisztus!